Na sziasztok emberek, én Nimród vagyok, és most az egyik osztálytársammal játszok. Éppen egy harcot. Remélem, hogy sikerülni fog. Na jó, azt elbuktam, azt egy kicsikét nagyon. Okés. Hát ezt is elbuktam. Akkor egy princet odas, akkor az remélem, hogy valamit fog csinálni. Úgyis hasznosítsa magát. Hát jó, azt elrontottam. Na mindegy, de legalább ő is elrontotta, legalább egy kicsikét, egy picikét ő is elrontotta. Igen, addig. Döntetlen, nem tudom, hogy melyikünk fog nyerni. Na jó van. Okés. Ezt ki kell most védeni. Hát azt kivédtem. Sajnálom már. De ezt kivédtem. Na mindegy. Igen, most ő is tudja, hogy most videót csinálok, úgyhogy... Ja. Na jó van. Oké. Jó van. Jó van. Igen, addig jól állok. Jó. Jó. Na hát ezt lehet, hogy most el fogom bukni. Elnézést a háttérzajokért, de most nyűgölnek a fejembe. Remélem, hogy nyerek. És mennyi életem maradt, mennyi életem maradt. Hát ilyen nincs, mennyi életem maradt. Hát ilyen, hogy el fogom veszteni. Ez mekkora vesztés lesz. Nem már, no. Léci. Légy szíves, ne. Most nem akarok veszíteni. Hát szuper. Szuper, jó. Na mindegy, veszítettem már. Nem hagynak békén a többiek, de jó van. Akkor sziasztok. Már nyárt, vagy még játszodjak egyet? Jó van, még játszok. Még melyen a videó, úgyhogy még fogok egyet játszani, úgy még nem köszönjek el. Hát az jó van. Remélem, hogy most nyerek. Hát, egyértelmű. Egyértelmű. Na jó, nekem ilyen katonáim vannak. Remélem, hogy nem fogok veszíteni. Elite barbár. Princess. Jó van. Elite barbár, az kell ide most. Addig jó nekem. Csak meg kellene nyárni azt is ne elveszíteni.
Nem már rá fogom veszíteni. Na mindegy. Veszítek 5-ször, milliárdszor, milliárd ezerszer, de jó van. Oké. Jó van. Ügyesek vagytok. Egy pászit most ki kellene nyírni, ugye? Jó van. Princesz. Az kell ide, és villámlás. Okés. Lehet, hogy meg leszünk, de lehet, hogy ő lesz meg. Milyen jó lenne, ha most ne ő győzne, hanem én végre 5 milliárd év múlva. És nem igaz, az utolsó hajintásnál. Na jó, egy harmadik kör, remélem, hogy ezt megnyerem. Hátul nem zaklatnának annyit, talán meg is nyertem volna. Nem baj, egy újat ajánlok. Na, ez mi az? Na jó van, ennyi lenne az a videó, ma nincsen wifi. Ugyebár, hogy nincsen soha. Na mindegy, visszajött. Na jó, akkor még egy battle. Jó, megírom, hogy igen. Szuper. Na most kellene nyárni. Emberek, kellene nyárni. Ha már kezdtem ezed, akkor neked másképp zorál, vagy mit tudom mi, de én azt mondom, hogy kellene nyárni. Nyárnék, az még jó móka is lenne. Nem is kicsit. Hát de most sem fogok, úgyhogy emberek, én vagyok a legszerencsétlenebb ember a világon. Fogadjunk, hogy ott mennek a dislike-ok. Hát jó van. Tudtam, hogy a Skeleton Army nem tud betétérni, és még így van. Ha csak úgy érzem a veszteség illatát, hogy itt van a levegőben, de mi van? Lehet, és végre! A harmadikot végül csak megnyertem. Na jó van, kétszer ő nyert, egyszer én. Na akkor sziasztok, ennyi lenne az a videó. Ha tetszett, nyomj egy lájkot, és iratkozz fel. Ha nem, akkor ha feliratkoztál, akkor iratkozz rá, és nyomj egy dislike-ot. Na szia!